attól múlik, te kellsz, vagy te nem kell. Megyünk vagy nem? Te nem. Megkérdeztek a Zolit, hogy menjünk vagy de... Zoli, menjünk? Ahogy érzed. Én mondjam meg, hogy te menjél. A közben hozzá. Egy csöppet van. Elszívjuk és megyünk. Vagy? Hozol még sör? Részeg sör. Álljuk. Ez a gond. Gyerünk el Hozzá hozzá. sört hozzá. A ház. Te hónap mész dolgozni, nem? Persze, mindenki dolgozik. Na most hónap mész dolgozni? Én utolom. Látlak én így is. Ah, Holnap mész dolgozni? Akkor te meg én veszünk sört, álljuk hozzá. Vagy ha nincs kedved, akkor nem. De hol vegyünk sört? Mikor látod a becsöngetni, most már nem.